Önök a Parlamentben történt közéleti magazint látják, őstét kívánok, kedves nézők! Vendégem dr. Hörsi Rihárd, Zemplén és Abaúj országgyűlési képviselője. Őstét kívánok, köszöntöm a Zemplén televízió nézőit. Köszönöm, hogy itt van. Sok mindenről tudunk beszélni. Az egyik legfontosabb, hogy új fejlemények történtek itt a Mezőzombor Sátorai Újhely vasút villamosítása ügyében. Ezzel kezdenénk, képviselő úr. Ezt követően a költségvetés, mármint Magyarország 2016 évi költségvetése, ezzel kapcsolatban is volt parlamenti felszólalása, ugyanúgy, mint az előző témában. Ezt követően pedig olyan helyi témákkal foglalkozunk, amely valamilyen módon Zemplén és Abaúj fejlődését szolgálhatja. Ez tehát a következő egy óra témája, és mielőtt a képviselő urat kérdezném, nézzük meg azt a parlamenti felszólalást, kérdést és az államtitkári választ, amely Mezőzombor Sátorai Újhely vasút villamosításával kapcsolatban történt. Tisztelt Országgyűlés! Hörcsik Rihárd képviselő úr, a Fidesz képviselője. Kérdést kíván feltenni a Nemzeti Fejlesztési Miniszternek. Javul a vasút helyzete? Javul-e végre Zemplénben is címmel? Hörcsik Rihárd képviselő úré a szó, parancsoljon. Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt államtitkár úr. Kandó Kálmán 100 évvel ezelőtti felfedezését sikeresen ültették át az elmúlt 20. század során a MÁV szakemberei a gyakorlatba. Azonban az ezredfordulóra a MÁV hálózatán, mintha megtorpant volna a villamosításnak ez a dinamikája. Pedig nagy szükség lenne a fejlesztés folytatására, hiszen a vasúti törzshálózat közel 10%-a még mindig dízelvontatással járható. Ebbe a 10%-ba tartozik a 45 km hosszú Mezőzombor-Sátora-Jaújhely vonal is, melynek villamosítása mellett nem csak a vontatási költségekből eredő megtakarítás szól. Például a dízelmozdonyok 45 kilométert tesznek meg Miskolctól a felső vezeték alatt feleslegesen azért, hogy a villamosítatlan szakaszra jussanak. Tisztelt államtitkár úr! Zemplén és térsége régóta várja a villamosítást. A korábbi szocialista kormányok alatt többször kaptak a választók mindenféle ígérgetést, azonban nem csak a villamosítás maradt el, hanem a vonal állapota is jelentősen leromlott. Ezért is nagy öröm volt számunkra, hogy az elmúlt évben végre elindulhatott a vonalszakasz rendbetétele, de úgy érzem, hogy valódi eredményt csak akkor tudunk felmutatni, ha a teljes villamosítás megtörténik, mert enélkül Tokaj-hegy aljára vonatkozó fejlesztések nem lehetnek teljes értékűek. Mivel az Unió eddig sajnos nem támogatta, nem finanszírozta ezt a projektet, ezért köszönhetően a kormánynak a belső forrásokból, a MÁV belső forrásainak az átcsoportosításával ma már Tolcsváig, remélhetőleg a nyár végéig sikerül felújítani a pályatestet. De a kérdés az, hogy vajon lesz-e folytatás, tisztelt államtitkár úr, vajon a most megnyíló 2014-20-as uniós forrásokban az úgynevezett integrált közlekedési fejlesztési operatív programban lesz-e lehetőség a villamosításra? Ha igen, akkor mikor kezdődted el, és mikorra várható annak a befejezése? Várom meg tisztelő válaszát. Köszönöm. Köszönöm szépen, képviselő úr. A választ Tasó László államtitkár úrtól fogjuk hallani. Parancsoljon, államtitkár úr. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt országgyűlés és tisztelt képviselő úr. A 2014-ben indult uniós költségvetés időszak egyik nagy nyertese mindenképpen a vasúti fejlesztések területe lesz. A kormány tervei szerint a nagy projektek közül nagyon sokat kiválasztva, mintegy 800 kilométernyi vasúti szakasz újulhat meg. Ennek keretében valósul meg többek között a Budapest-Rákostól Miskolcon át Nyíregyházáig tartó vasúti fővonal és az ehhez csatlakozó kapcsolódó Mezőzombor-Sátoraljaújhely törzshálózati vonalszakasz felújítása is. Képviselő úr kitartó munkájának köszönhetően is ez a vonal része annak a középtávú tervnek, amelynek során 450 kilométernyi villamosítási program kerül végrehajtásra. Az átállás a dízelvontatásról a villamosvontatásra nagyon nagy segítséget jelent a fenntartási költségek világában, hiszen több mint 50%-os megtakarítást lehet elérni ezzel a módszerrel. A beruházás tervezési időszaka befejeződött, tisztelte jelentem, hogy miniszter úr Sesszák Miklós elrendelte a NIF ZRT felé a projekt végrehajtását. Vonalszakasz felújítása
hazai forrásból már jelenleg is zajlik. Körülbelül 2 évet vesz igénybe a villamosítás további folytatása és a projekt befejezése. Azért kezdeményeztük a korábbi hónapokban és a múlt hét előtti napokban 9-én elfogadásra is került egy ostócsomag, amely segítségével az előkészítés is gyorsabb lesz és rövidebb lesz, és a kivitelezésben is hasonlóan számíthatunk a rövidülésre. Tehát ez a lényege, hogy 2016-ban hozzákezdünk, és 2017-18-ban mindenképpen befejezzük a Mezőzombor sátorai közötti 40 km-es vasútvonal villamosítását. Tehát a másik nagy nyertese az NPN-iek és a térség lakói lesznek. Sok sikert kívánok és jó munkát nekik! Köszönöm szépen, államtitkár! Ez volt tehát a bejátszás. Hát hány év előzte ezt meg? Az államtitkár úr azt mondta, hogy 10 éve lobbizik ennek érdekében, képviselő úr. A 1990 óta az országgyűlési munkámat szinte végig kíséri. Mondhatnám azt is, hogy 25 éves története van ennek. Különösen 94-ben, 95-ben kezdtük el ennek a kimunkálását, és 99-ben volt egy nagyon komoly tárgyalás, ha jól emlékszem, még a MÁV András úti központjában, de az elmúlt 10 évben vált igazán komolyá, amikor ígérgetések történtek, mint ellenzéki képviselő többször interpelláltam, rengeteg szakértőt gyűjtöttem össze, és hadd mondjam el, hogy 10 éve várunk valóban erre a bejelentésre, és ez egy nagyon nagy horderejű bejelentés. Hál' Istennek, tehát a Mezőzombor Sátoraljaújhely vasútvonal, aminek a felújítása már folyamatban van. Ez volt az egyik szerencsénk, hogy az építési engedély nem járt le, hanem folyamatában van, hiszen a pályafelújítást hazai forrásokból sikerült átcsoportosítással a MÁV belső tartalékaiból elkölteni. Jelenleg ugye azt látjuk, hogy ugye Olasz Liszkánál már fel is szedték a sineket, tehát pálya megerősítés történik. Ha minden jól megy, akkor ebből a folyamatból Sárospatakig fog eljutni a pálya teljes rekonstrukciója, és a következő év első felében Sátoraljaújhelyig, de ahogy hallottuk itt az államtitkár úrtól, az eddig történt beruházások a MÁV belső forrásaiból, tehát saját forrásból történt. Most a nagy áttörést azt hozta, hogy még korábban Barroso elnök úr és az Európai Bizottság nem támogatta. Én többször tárgyaltam az illetékesekkel Brüsszelben, emlékszem még itt a Zemplén TV-ben is mondtam, hogy tavaly októberben egy lehangoló hír, hogy nem támogatták ezt, és próbáltunk hazai forrásokat keríteni. Most, hál' Istennek, a kormány belerakta egy csomagban, az úgynevezett ikopos csomagba, és ennek a felújítása tehát megtörténhet. 2015 elejétől most már a teljes felújítása, tehát részben az Újhely-Patak közötti pályatest felújítás, ami önmagában véve 1,5 milliárd forint, mert meg kell emelni az árvíz töltése miatt a pályatestet, és a villanyvezeték kihozás, berendezések, stb. Tehát ez egy másik 7 milliárd forint. A lényeg, hogy a kormány most belerakta ebbe az ikopos csomagba, és ennek is az elejére tudta berakni, köszönhetően annak, hogy az egyik legjobban, műszakilag legjobban előkészített tervekkel rendelkezünk. És itt hadd köszönjem meg néhány olyan patak és újhelyi polgárnak, akik nagyon-nagyon sokat segítettek az elmúlt időszakban. Vizi Zsolt, vasúti mérnök, akivel válvá vetve harcoltunk, nagyon sok anyagot adott nekem. Aztán Bán Falvi úr, aztán Halász úr, Sátoraljaújhelyből az öreg vasutasok, hogy így mondjam, nagyon sokat segítettek. És természetesen a polgármesterek, azok, akik például az Intercity elindításában aláírásokat gyűjtöttek, Újhely polgármestere, Patak polgármestere, Tolcsva polgármestere. Tehát itt látszik igazán, hogy mit jelent az, hogy van az ember háta mögött erő, és hál' Istennek, ha kidobtak bennünket az ablakon, visszamentünk az ajtón, vagy fordítva, nagyon sokat kellett érte dolgozni, nem csak Magyarországon, de a partner volt végül is a MÁV felső vezetése, a minisztérium, a NIF,
és hát természetesen Brüsszel, a brüsszeli bizottságnak a megfelelő osztálya, tehát így hál' Istennek összeállt, és éppen ugye hétfőn jutottunk el odáig államtitkárról, hogy ezt a kérdést nyugodtan föltehetem, és erre kapok egy pozitív választ, mert most 9-én történt egy minisztériumi tanácskozás, ahol Sesták miniszter úr kvázi felgyorsította az egész beruházást, és kiadta a parancsba, hogy ennek 2015-ben működnie, vagy el kell kezdődnie. A lényeg, hogy ez két év, másfél év, két év beruházás, tehát 2018 évelejére meg lesz. Úgyhogy hál' Istennek ezzel is közelebb vagyunk ahhoz, hogy egy kicsit közelebb kerül Zemplén a fővárosod Budapesthez, ezzel megoldódik az Intercity kérdése, ezzel megoldódik az, hogy 3 óra alá lehet a Budapest Sátoraljóhely feljutást vagy lejutást mondjuk tervezni. Ez nagyon nagy dolog, és természetesen van egy fontos része ennek, talán akik utaznak is, idősebbek tudják azt, hogy Mezőzombornál van egy delta. Ugye régen nem kellett bemenni Szerencsre, hanem Mezőzombor érintésével elment a vonat Tokaj, Nyíregyháza, Debrecen, Hajdúszoboszló. Ennek ott van a jelentősége, hogy mi szeretnénk a Kárpátia Expresst, ha már villamosítva lesz, akkor indítani, mégpedig Dél-Lengyelországból. Volt egyszer egy Porcius Express, talán 8 évvel ezelőtt, 10 évvel ezelőtt Gácsországból, hogy itt is a idegenforgalom szempontjából, hogy nyíljon meg a turisták előtt, tehát itt egy 2,5-3 órával lerövidülhet például Lengyelországból, Szanokból, egészen le mondjuk Debrecenig vagy Hajdúszoboszlóig az a vonat, ami most már természetesen schengeni határok vannak, tehát nincsenek határok, nem kell megállni, útlevélkezelés, stb. És ezzel felgyorsulhat az idegenforgalom és kereskedelem is. Én nagyon-nagyon remélem, hogy ez a bejelentés megállja a helyét, hiszen nem hangzott volna el az államtitkár úr szájába, hogyha ez nem lenne így igaz, úgyhogy örüljünk együtt ennek. 2016-2018, tehát vasút villamosítás Mezőzombor és Sátoraljóújhely között. Következő nagyobb témánk, amiben szintén felszólalása volt a parlamentben, az ország 2016 évi költségvetése. Ugye ezt 10-valahány perces hozzászólást most nem játsszuk be, de miről szólt ez a költségvetésben, mit erősített, mit emel neki? Nos, ez egy másik nagyon nagy dolog, amit az ország egészét érinti, hogy elfogadtuk a 2016-os költségvetést. Ilyen még nem volt Magyarország történetében, hogy nem decemberben vitázunk, és nézzük az órát, hogy túl ne lépjünk. December 31-én már volt ilyen talán az első ciklusban. Meg is állították az órát. Meg is állítottuk az órát, kínlódtunk. Most hál' Istennek Magyarország gazdasága olyan helyzetben és olyan kondícióban van, hogy ezt megengedheti magának. Hál' Istennek a 2010-ben bekövetkezett kormányváltásnak is az azóta töretlenül folytatott úgynevezett unortodox gazdaságpolitikának. Mi kilábaltunk a válságból, és nem csak hogy kilábaltunk, hanem lassan kezdünk visszakapaszkodni Európai Unió éllovasai közé, vagyis a gazdasági teljesítményeink jók, hál' Istennek, ezt senki nem tudja megkérdőjelezni. Ez a legutóbbi Európai Bizottság országjelentésében is elismerést váltott ki, az IMF-től is és az EBRD-től is ezek a számok említésre kerültek, tehát ez azt jelenti, hogy a GDP tekintve több mint 2%-os növekedésünk lesz, és a hiányunk, a Maastrichti kritériumunk 3% a 3% alatt marad. Ez nagyon nagy teljesítmény. Csökken az államadóság, amit az alaptörvényben ugye lefektettünk, növekszik a munkahelyek száma, és számtalan olyan makrogazdasági mutató van, ami egyértelműen azt mutatja, hogy a magyar gazdaság jó állapotban van. Nos, szerettük volna azt is, hogy ahogy az ország teljesítménye megy előre, úgy a polgárok is érezzék, hogy olyan dolgokat tudunk megoldani. Egyrészt azáltal, hogy a polgárok zsebébe több
pénz marad, és valójában egy költségvetésnél ez nagyon-nagyon lényeges. Tehát először is én a beszédemben is elmondtam, hogy a személyi jövedelem kulcsának a 16%-ról a 15%-ra való leszállításával 4 millió majd dolgozó magyar polgárnak növekszik a jövedelme, körülbelül 120 milliárd forinttal, ez is egy jelentős szám. Aztán ugye az alapvető élelmiszereknek az áfa csökkentése elindult, először a sertés tőkehús áfa kulcsának a 27%-ról 5%-ra szállítottuk le, és itt, ha ez beválik, akkor a következő éven a csirkehússal is szeretnénk ezt megtenni. Aztán a 2016-ban gyermekekként a jelenlegi 10.000 forintról 12.500 forintra, 4 év alatt pedig fokozatosan a kétszeresére nő a két gyermek utáni érvényesíthető adókedvezmény. Ingyenes lesz a tankönyvellátás, a gyermekétkeztetés, és ide tartozik még az úgynevezett állami rezsicsökkentés, ami 10 milliárd forint megtakarítást jelent a cégeknek, az embereknek, tehát az ügyintézéskor kevesebb illetéket kell fizetni. Tovább tudjuk folytatni a fegyveres és a rendvédelmi dolgozók, valamint a pedagógusok életpályája és a kormánytisztviselők vonatkozásában az életpályát. Az eddigieknél több pénz jut például az egészségügy és az oktatási ágazatra. Aztán a bankokkal ugye megegyeztünk, hogy a bankadó 60 milliárd forinttal történő csökkentése pedig a kiegyensúlyozottabb bankrendszer működése érdekében. Úgy véljük, hogy megélénkül a hitelezések, a belpiaci hitelezések. Tehát ez a költségvetés, az adócsökkentés költségvetése, alapvetően a polgároknak, a családoknak a támogatása. És természetesen ez azt jelenti, hogy itt Zemplénben is ezek az említett intézkedések érintik elsősorban a fiatal családokat. Például megindul most július 1-ével, amit csak így szoktuk mondani, a SOCPOL, nem csak az új lakásokra, a használt lakásokra, tehát egyfajta olyan szociálpolitika indul el, ami érezhetően majd a következő években meghozza az eredményét, több gyermek lesz, nekem is hál' Istennek két új unokám lesz. És ezek a költségvetési intézkedések azt mutatják, hogy a magyar gazdaság jó úton van. Persze ez nem azt jelenti, hogy minden oké, minden rendben van. Nagyon-nagyon sok dologgal kell megküzdeni. Vannak külpolitikai körülmények, például az ukrán válság, nem tudjuk pontosan, hogy mikor lesz ennek a vége. Nagyon-nagyon szeretnénk, hogyha ez megszűnne, az orosz embargó megszűnne. Mint uniós ország elkötelezett híve vagyunk az embargónak, a többi uniós országhoz hasonlóan, azonban szeretnénk azt, hogy ez minél hamarabb felszabaduljon, mert itt Zemplénben is nagyon sok mezőgazdasági terméknek volt korábban az orosz piaca. Tehát hál' Istennek megvan a költségvetést, most kedden elfogadta a parlament, és remélhetőleg, hogy ezt az egyszerű polgárok is érezni fogják itt Zemplénben, Abaújban a következő években. Hát minden esetre az a fontos, hogy a társadalom szereplői, egészségügy, oktatás, vállalkozások és sok mindenki tud tervezni 2016-ra, ez egy tényleg nagy jelentőségű dolog, hisz ilyen még nem igazán volt talán Európában sem, hogy ilyen hamar lett volna egy országnak költségvetése. Ugye ez kiszámíthatóvá teszi mindenféle társadalmi, gazdasági, politikai, civil szervezetnek a 2016-os tervezését, és ez egy nagy dolog. Már annál is inkább, mert ugye a pályázatok is kiírásra kerülnek, mármint az Európai Uniós pályázatok a 2014-2020, a kisvállalkozások, a gazdasági társaságoknak már meg is jelent ez a pályázat. Így van, és hadd mondjam, hogy ez a külföldről Magyarországra érkező befektetőknek ez egy nagyon jó terep.
tehát kiszámíthatóvá lesz, hogy ki és milyen támogatásban részesülhet. Éppen itt Abolyban, Zemplénben is most már lassan a végére érünk azoknak a, remélhetőleg meg tudjuk említeni azokat a tárgyalásokat, aminek köszönhetően, tehát új munkahelyek jönnek létre. Nem is szólva az uniós pályázatokról, itt is, hál' Istennek, arról tudok beszámolni, hogy ugye a mindig a nagy kérdés az Unióban és Magyarországon, hogy a uniós támogatásoknak mennyi a visszatérítendő és mennyi a visszanemtérítendő hányada. Ez kulcskérdés. Ez egy óriási eredmény, hogy itt az Észak-Kelet-Magyarország, beleértve Abolyi, Zemplén, Szabolcs-Szatmár térségét, itt a visszanemtérítendő része, például a GINOP-os, a gazdaságfejlesztő pályázatoknak 75%. 75%, még az ország más területén 50%, ez egyébként a fejlettebb uniós régióban csak 25%. Ezt közel egy éves tárgyalás eredményeképpen sikerült elérni, és ez majd, figyeljék meg a kedves televízió nézők, hogy a pályázatok megvalósításában majd ez alapvetően sok nagy szerepet játszik. Képviselő úr, ön az Európai Ügyek Bizottságának az elnöke, ezért is vagyok kíváncsi a véleményére. Mit szól ahhoz a kérdéshez, ahogy az Európai Unió kezeli a bevándorlást? Magyarország, mintha radikálisabban nyúlna ez a kérdéshez, az Európai Unió óvatosabb. Ugye mi már kerítést is szeretnénk építeni a szerb határ környékére. Mit szól ehhez, ha röviden a saját véleményére hagyatkozva mondaná, nagyon súlyos probléma ez? Ennyire futotta az Európai Uniótól, az Európai Bizottságtól, amennyi intézkedést hozott az elmúlt pár hét során. Sajnos itt tartunk. Ott tartunk, hogy az Európai Unió az elmúlt másfél-két évben nem tudott olyan átfogó intézkedést hozni, ami az európai polgárokat megvédte volna a népvándorlástól. Már nem is azt mondom, hogy bevándorlást. Itt népvándorlás indult el. Nem sokan emlékeznek, én ezt nemrégen egy bizottsági vitában elmondtam, hogy David Cameron, brit miniszterelnök, körülbelül két és fél évvel ezelőtt egy nagyon fontos beszédet tartott. Rengeteg kritika érte. Ő akkor felhívta a figyelmet az Európai Unióban, hogy az Európai Bizottság akkori elnökének, Barrosónak a figyelmét, hogy elnök úr, fontos lépéseket kell megtennünk, végre magához kell ragadni a bevándorlásnak az ügyét az Európai Bizottságnak, olyan intézkedéseket kell hozni, ami mindenkire nézve megoldást jelent. Itt meg kell védeni Európa határait, hiszen már ekkor jelentkeztek azok a bevándorlók, amik akkor főleg Nagy-Britanniában vagy Franciaországban jelentettek problémát. Másfél év, vagy két év eltelt, és szinte nem történt semmi, aktatologálás, stb., és sajnos drasztikussá vált a helyzet. Ugye, én emlékszem, ott voltam Olaszországban, Lampedusában egy bizottságülés keretében, ahol nem sokkal utána, amikor történt a lampedúziai ugye, hajónak a felborulása, majdnem 900-an lelték halálokat, akkor mindenki felfigyelt, hogy itt tényleg nagy baj van. Mindenki azt mondja, igen, meg kell oldani, azóta sem történt. Nem véletlenül, hogy Ramsay az Európai Bizottságba bejelentette az Európai Tanács legutóbbi ülésén, hogy ha nem hoz a bizottság olyan átfogó intézkedést, akkor Olaszország nem csak az A, hanem a B tervhez drasztikus intézkedéseket fog hozni. Ugyanezt mondta a spanyol miniszterelnök, tehát látszik, hogy nagy baj van. És mindenki erre figyelt, hogy mi történik a Mediterrániumban. És én körülbelül talán egy 4 hónapja februárban volt egy euromediterrán parlamenti közgyűlés, vagy gyűlés Barcelonában, majd Lisszabonban, ahol felhívtam a figyelmet a beszédemben, hogy hölgyeim és uraim, így mindenki a lélekvesztőknek drukkol, hogy életben maradjon az a szerencsétlen, akit az embercsempészek ráengednek majdnem egy deszkára, elengedik őket, kirabolják őket, stb. De senki nem figyel a Nyugat-Balkánra. Senki nem figyel arra, hogy sokkal több bevándorló érkezik, amik úgy elvesznek, például Görögország, Bulgárián,
Szerbián és Magyarországon keresztül. Mi lehet a vége ennek? Na most ott tart a vége egyenlőre, hogy és itt a magyar kormánytól a Fidesz KDNP frakciója határozott intézkedést kért, azt, hogy védje meg a magyar polgárokat. Bocsánat, nekünk van egy schengeni határunk. Ott van Ukrajna, és ott van Szerbia. És ott van természetesen még Románia, mert még ők nem Schengen tagok. Védje meg a magyar határokat, és ezzel védje meg az Európai Unió határait. Ez szerződéses kötelezettségünk. Bocsánat. Na most, hogy mi történik? Tehát még nem múlt el egy fél év, és már 50.340 illegális határátlépő jött át a határon. És akkor itt mindenki sajnálja a különböző emberi jogi szervezetek, valóban aki bajba kerül, segíteni kell. Valóban az emberi jogok ezt követelik meg, meg az, hogy mi keresztény nemzet vagyunk. Azonban az emberi jogok megkérdőjelezését nem nálunk kell kezdeni, hanem Líbiába, hanem ott, ahonnan elengedik őket, azon a tortúrán, ahogy végigmennek, ahogy az összes pénzüket elszedik. Itt egy maffia, egy iparág alakult ki, ami, már elnézést kérek, dörzsöl a tenyerét, röhög a markába, nem tudok más mondani, mert a szerencsétlen idegen nyelveket nem beszélő, szakmát nem tudó emberek elindulnak, mert egyrészt jobb megélhetés, másrészt pedig már nem bírják azt a helyzetet, ahol élnek Afrikában. Ott kellene megoldani és ezt a helyzetet. David Cameron 2,5 évvel ezelőtt elmondta, hogy az összes humanitárius segélyt oda kell irányítani, ragasszuk meg azokat a polgárokat a saját országukba, ott kell segíteni. Itt van a másik dolog, a líbiai helyzet. Az arab tavasszal felszakadtak azok a kötelékek. Bármit lehet mondani Kadhafira, rendet tartott az országában. Ahogy az arab tavasz köszönhetően ugye elmozdították, megölték, stb. Nem volt kontroll. Az azóta életbe lépő kormányok nem tudták kontrollálni, elszabadult a pokol, és ezek a bevándorlók megjelentek Európa határánál. Én szerintem azzal zárjuk le, mennyivel erről még fogunk beszélni, hogy ezek az intézkedések, például a magyar intézkedések visszatarthatják akár az embercsempészeket, akár a... Itt van egy fontos, mindenki azt mondja, hogy a határzár. Nincs határzár Szerbia és Magyarország között. Zöld határzár, ami azt jelenti, hogy azt a határt zárjuk le, ahol bárki átlépi a határt, bűncselekményt követel, illegálisan. Például az Egyesült Államokban, aki a mexikói-amerikai határt illegálisan átlépi, bűncselekményt követel, letartóztatják, legrosszabb esetben lelövik. Szóval, bocsánat, itt azt látjuk, hogy az elmúlt 2,5-3 hónapban, különösen ahogy megyünk elő a nyár fele, meg sokszorozódott Magyarországra, meg tízszeröződött a menekülteknek a száma. És ez egyszerűen kezelhetetlen dolog, Magyarország megtelt. És a másik dolog, ugye most felmondtuk a Dublini egyenlőre, megkérdőjeleztük ennek a végrehajtását a Dublini egyezménynek, ami azt jelenti, hogy ugye a Magyarország területéről elmenő polgárok, migránsok, ugye valahol elfogják őket Németországba, az első a belépett országba vissza tudják toloncolni. Ez Magyarország. Közel 15-20 ezer ilyen visszatelepítésről lehet szó, jelezték az osztrák és a német hatóság. A német külügyminiszter, vagy a belügyminiszter, a bajor belügyminiszter már jelezte, hogy igenis vissza fogják toloncolni, mint egy 15 ezer ilyen polgárt. Jelentem, hogyha nem teszünk semmit, évvégére a 100-150 ezer ilyen illegális bevándorlót kell eltartanunk. Ehhez még hozzájön közel 15-20 ezer visszatoloncolt polgár, amik egyébként hagyd mondjam meg, hogy itt is nincs rend. Hát tudják, hol lépnek be az unió területére? Görögországba. Utána elmennek ugye Szerbiába, és jönnek Magyarországra, és nem Görögországra toloncolják vissza, hanem Magyarországra. Azért, mert Görögország nem megbízható ország, pedig Európai Uniós tagország. Tehát itt igenis a magyar kormánynak a feladata a magyar polgárokat megvédeni, és könyörgöm, aki
bevándorló és nem illegálisan lépi át a határt, hanem jó napot kívánok, megjelenik a határátkelő helyénél Röszkén, ugyanúgy befogadjuk őket, sőt, rendőrségi autóval visszük a szálláshelyére, és megadjuk a menekült státuszt. Csak hát sajnos nem ez történik. Itt összekeverik a terrorizmust, összekeverik a legális, az illegális bevándorló. Nincs rend az Európai Unióban. Ez a probléma. Vissza fogunk erre még térni, úgy gondolom, a Szijjártó külügyminiszterrel, külgazdasági miniszterrel találkozott a napokban, egy nagyszabású ENSZI beruházásról tárgyaltak, ez a hír járja. Igen, az elmúlt héten Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszterrel és Pintér Sándor belügyminiszter úrral tárgyaltunk. Egy biztonság technikai iparág Magyarország ide telepítéséről van szó. Első körben a tárgyalások befejeződtek. Ronald Nabel úr, aki a Interpolnak volt több mint egy évtizedik az igazgatója, most neki van egy hatalmas beruházási szándéka, ami majdnem 1000 fő munkáját teremtene. Ez az új útlevél, az új jogosítvány, az új különböző biztonságtechnikai, technológiai dolgokat jelenteni, ennek a gyártását jelenteni, például a Visa kártya, különböző európai bankkártyák gyártása. Kevesen tudják, hogy az a Visa kártya, ami nekünk is van, azt nem Európában gyártják, az Egyesült Államokban. Tehát ennek az iparágnak az itt telepítéséről van szó, és azért nincs, mert az új M30-as mellett kell ugye a infrastruktúra miatt telepíteni. Az első körön túl vagyunk. Meglátjuk, hogy sikerül-e, azért nem jelentettük be, mert még számos megoldatlan kérdés van. 3 hét múlva jön vissza Nabel úr, akivel tovább fogjuk folytatni a tárgyalást. Ez is annak köszönhetően, hogy a magyar kormány olyan feltételeket tud biztosítani a külföldről Magyarországra érkező beruházók számára, ami például egy 35-40%-os támogatást jelent, természetesen a fő csapásirány hány munkahelyet tud biztosítani. Ezen a tárgyaláson túl vagyunk, remélem, hogy 3 hét múlva, 1 hónap múlva ezt be tudjuk jelenteni, hogy végül is most az A, B vagy C variáció lép életben, tehát hány munkahelyet tudunk teremteni ezáltal. Természetesen még mindig ott van a hajszál a levesben, hogy valami miatt mégiscsak nem jön össze, de én azt mondom, hogy aki meg se próbálta, az vessem rá az első követ. Tehát a lényeg az, hogy ahogy jól mondta a főszerkesztő úr, folyamatban vannak a tárgyalások. Reméljük, hogy nyár közepére pozitív eredményekről tudok beszámolni. 10 percünk van még hátra, leszámítva ugye a bejátszásokat, ezért azt kérem a képviselő urat, hogy olyan 2 percet témánként annyit használjunk el, mert véges ugye a műsoridőnk. A következő témánk az Echo TV és a Magyar Hírlap egy nagyszabású fórumot tartott Zsátorai Újhelyben. Ön is részt vett ezen a találkozó, hozzászólt. Miért tartotta fontosnak, hogy eljöjjön, itt legyen, hozzászóljon? Az Echo TV a magyarországi televízió között egy meghatározott televízió, és a Magyar Hírlap is. Én fontosnak tartom azt, hogy olyan kapcsolatokat építsünk ki a zempléni hírközlő szervekkel, gondolok itt a Zemplén televízióra, hogy a mi hírünket elvigye, gyakran jelenjenek meg nem csak a magyar televízióban, hanem más kereskedelmi csatornákban is a hírek Zemplénről, hiszen remélhetőleg az elkövetkezendő jó pár esztendőben sok-sok, nem csak beruházásról, hanem eseményről tudunk számot adni. Fontosnak tartottam ezt, hogy az országos média fórum gyanánt megjelenik Sátoraljaújhelyben. Egy kicsit érzik az emplémiek, hogy hozzánk közel áll Budapest ezek a médiumok, és azért nekünk ott kell lenni a topon, tehát ki kell építeni a kapcsolatokat, hogy minél több hír hangozzék, jelenleg pozitív hangozzék el Zemplénről és Abaújról. Nézzük meg ezt a bejátszást, ahol a képviselő úr is hozzászólt. Akik
Lelki-szellemi táplálék, eligazítási pont az Echo TV és a Magyar Hírlap számunkra, fogalmazott a fórum egyik résztvevője, mert meglehetősen nagy a káosz a magyar média világban. A megjelentek többsége pedig jó kezdeményezésnek tartja az ilyen országjáró beszélgetéseket. Vannak apró kapaszkodók a mindennapokban, amelyek megerősítenek abban, hogy mindazt, amit a világról gondolunk, amit az értékrendünk képvisel, azt hittel, szeretettel meg kell próbálni továbbvinni. Bájer Zsolt az összefogás napját is méltatta. Előadásában kiemelte, hogy a nyugat legocsmányabb bűne volt Trianon, de túléltük és túléljük mai nehézségeinket is. Ezért pedig e két média mindent megtesz műsoraival, írásaival, hogy az emberek megértsék, minden támadás ellenére jó úton haladunk, de csak magunkra számíthatunk, mert együtt erősek vagyunk. Első számú feladat, hogy újra és újra emlékeztesse magát a nemzet arra, hogy mindenből föl lehet állni. És hogyha a hosszú 20. században kétszer tudtunk csodát tenni, a kiegyezés után és Trianon után másodszor is, olyan helyzetben, amikor szerintem egy lyukas kétfiléres nem adott volna senki azért, hogy ez a nemzet még valaha összeszedi magát, és ehhez képest olyan csodát tettünk, amilyet tettünk, ha akkor erre képesek voltunk, akkor nem igaz, hogy most nem vagyunk rá képesek. Számomra ez mindenképpen megrendítően jelképes, hogy ezt a napot, június 4-ét, trianoni gyásznapunkat éppen Sátoralja Újhelyen tölthetem, és itt ezen a nagyon szép ünnepségen is részt vehettünk, meg emlékezésen pontosabban, és hát azért is különösen, mert maga a város valóban szinte példanélkül szenvedte meg Trianont, mert a várost vágták ketté. Csodálatos nap volt, számomra egészen megható. Én azt emelném ki, hogy itt a fórum előtt a templomba voltunk egy összetartozásnapi trianoni megemlékezésen, és én egészen ámulatba és csodálatba estem. Én nagyon szépen köszönöm az itt szavaló és fellépő fiataloknak ezt az élményt, és kívánok nekik minden jót és jó egészséget és sok sikert. És amit itt a lelkész úr mondott, hogy ugye Újhely őrhely volt, szóval ilyen fiatalokkal, ilyen szépen és tisztességgel beszélő és emlékező gyerekekkel nem nehéz őrhelynek lenni. Sátoralja Újhely polgármestere, valamint Zemplén országgyűlési képviselője hozzászólásában az Echo TV és a Magyar Hírlap egyre erősödő társadalmi szerepére hívta fel a figyelmet eltorzult média világunkban. Fontos, hogy tudjunk egymásról. Itt nem csak, hogy a Echo TV és a Magyar Hírlap egy fontos orgánum, hanem azért itt, hogy a zempléniek hangja is eljusson a fővárosba és Magyarország szerte, hogy úgy tudjuk a saját gondjainkat, problémáinkat előadni, hogy arra mindenki felfigyeljen, hogy részt kérjünk azokból a hírekből, ami itt történik, ez is fontos. Egy nagyon szép napnak vagyunk a végén, hiszen reggel 9:30 kezdődtek a megemlékezések a Nemzeti Összetartozás napján, Trianon évfordulóján, a Ronyva pataknál, majd délután 4 órakor a MVS szervezésében a református templomba vettünk részt, több százan egy megemlékezésen, és most itt a Echo TV és a Magyar Hírlap közös programját láthattuk országgyűlési képviselő úr előadásával együtt. Nos, ez egy szép nap volt, egy szép emléknap volt, és nem véletlenül Sátoralja Újhelyben, ebben az elszakított városban, éppen június 4-én került sor erre a rendezvény. Kérdésekkel, hozzászólásokkal ért véget a Sátoralja Újhelyi Polgári Fórum, mely jó alkalom volt arra, hogy erősödjön a két média közönség kapcsolata Zemplénben. Zemplénben, illetve Komlóskán járt Fazekas Sándor miniszter úr, részt vett ott is ezen a találkozón. Ez egyfajta példaértékű kezdeményezés Komlóskán, amiről ott a miniszter úr is hallott. Így van, tehát nem véletlenül történt ez a miniszteri látogatás, mert hadd mondom el, hogy az önkormányzataink közül Komlóska nagyon jól csinálja, természetesen kis település, ugye nemzetiségi település, de köteles polgármester úr előtt le a kalappal. A maga módján
nagyon jól menedzseli a települést. És hát különösen ugye összefogja a kis településeket, ahol megpróbálnak önellátóvá lenni. Komlóskán nincs munkanélküli. És ez nagyon fontos, és itt már mondjam el, hogy a vidékfejlesztés mint olyan, minél több információt szeretnék eljutatni az Abo és az Zempléni polgárokhoz. Július 9-én csütörtökön 16 órakor Göncön Kis Miklós, a vidékfejlesztésért felelős államtitkár jön előadást tartani munkatársaival együtt a vidékfejlesztési pályázatokról, hiszen már lassan efele tendálunk, tehát még egyszer július 9-én csütörtökön Göncön, majd itt is az Zemplén televízióban próbáljuk meg hirdetni ezt, hogy minél többen jöjjenek el, vagyis szeretnénk minél több információval ellátni a zempléni és az abói agrárvállalkozókat, hogy lassan indulnak a pályázatok. Nézzük meg ezt a komlóskai bejátszást, és akkor esetleg még egyszer elmondjuk ezt a fórumot. A gyerekek már az átadás napján birtokukba is vették az iskolai tábort. A Kovácsos Gyermekekért Egyesület hozta létre azt a tábort Komlóskán, ahol évente karcagi gyerekek nyaralhatnak. Megismerkednek a természettel. Egy alföldi gyereknek mindenképp kuriózum az, hogy hegyvidéken lehet. Túrázhatnak, kirándulhatnak. A zempléni településen a magyar városokból, falvakból egy marék földet gyűjtenek a Nemzet Jelképes Egyesítése céljából. A kezdeményezéshez az alföldi város is csatlakozott. A magyarság tudatot erősíti, és én úgy gondolom, hogy szinte kötelező penzum az, hogy az ország lehetséges legtöbb településéről érkezzen ide egy ilyen adomány, jelképes adomány, egy tégla, egy marék föld, ami azt jelképezi, hogy összetartunk. Megújult Komlóska ruszin nemzetiségi óvodája és bölcsödéje, valamint nemzetiségi általános iskolája. Az óvodánál kapott helyet a Zempléni Fenntarthatósági Központ erdei iskola szálláshelye. Az iskolánál alakították ki az erdei iskola tantermeit és bemutató konyháját. Ezeket a Német Állam Környezetvédelmi Alapjának támogatásával valósította meg a település önkormányzata. A DBU projekt által azt akarjuk elérni, hogy a nagyvárosi gyerekek próbálják, vagy tanítsák ebből, hogy az ő kis felelősséggel hogy tudnak tovább élni fogyasztóként, emberként, polgárként, hogy ezt, amit csinálnak, nem okoz kárt a jövendő generációknak. Komlóskán zajlik az ország legsikeresebb közfoglalkoztatási programja, melynek keretében növény- és gyümölcstermesztés, valamint állattenyésztés zajlik. A belügyminisztérium támogatásával a foglalkoztatást, a gépek beszerzését és a helyi termék előállító üzemet is meg tudták valósítani. Fazekas Sándor, földművelésügyi miniszter, példaértékűnek nevezte a zempléni településen végzett munkát. Kötelező László polgármester úr, az ő segítők bebizonyították azt, hogy lehet boldogulni a magyar vidéken. Azt is bebizonyították, hogy vannak olyan állami források, amelyekért néha meg kell küzdeni, de hogyha azokat okszerűen használjuk fel, akkor abból munkahelyek, helyi termék, település, fejlesztés, fejlődés lesz. A fejlesztések a helyiek életkörülményeinek javítását és foglalkoztatását kívánják szolgálni. Ezt az összes fejlesztést a komlóskai emberek valósították meg, mert ebben a beruházásban helyi emberek dolgoztak, innen elszármazott emberek, vagy a zempléni térségben élő emberek végezték el a munkálatokat, és így dupla garancia volt arra, hogy jó minőségben, kiváló minőségben valósítottuk meg ezeket a fejlesztéseket. Ezek a lépések meghatározzák a falu életének az elkövetkezendő évtizedeit, és úgy gondolom, hogy Komlóska a fejlődés útján és az önfenntartás útján halad egyik lépésről a másikra. Valamennyi elkészült beruházást papi áldással és szalagátvágással adták át. Ez volt tehát a komlóskai ugye, anyag, és akkor ezzel kapcsolatban még egyszer, július 9-e. Július 9-e csütörtök, ha jól emlékszem, ez 9-e, 16 óra Gönc, valószínűleg, hogy a
művelődési házban vagy az iskolában, még ezt pontosan nem tudom, a munkatársaim dolgoznak rajta, tehát Kis Miklós, a vidékfejlesztésért felelős államtitkár úr jön, tehát kérek mindenkit, aki hallja, adja át, illetve majd a Zemplén televízióban és a sajtó más területén is fogjuk hirdetni. Javaslom, hogy nézzünk meg egy bejátszást, ez is vidékfejlesztéssel, az európai területi együttműködéssel foglalkozik. Kisvárdán ön Cseszták Miklós miniszter úrnak átadott egy dokumentumot. Nézzük meg, hogy miről szól ez a bejátszás, és akkor ezzel folytatjuk. Zemplén és Abaúj országgyűlési képviselője dr. Hörcsik Richárd adta át a fejlesztési miniszternek 14 magyarországi európai területi társulás nevében azt a dokumentumot, mely a társulások legfőbb, határokon átnyúló fejlesztési projektjeit tartalmazza. Ehhez kérik a kormányzati segítséget, az uniós és a helyi forrásokat kiegészítve. Ezt a jól összefogott programot, az égítészéknek a programját átnyújtsuk, amiben bemutatkoznak ezek az égítészék, illetve az elmúlt évek során végzett munkájukról lehet benne olvasni. És a kérésünk az, hogy egy kormányhatározat foglalkozzon az égítészékkel, biztosítson számunkra forrást a elkövetkezendő 5-6 év ugye uniós pályázati ciklusában, azért, hogy konkrétan megnevezhessük azokat a forrásokat, ahova az égítészék fordulhatnak. Tudnélik, itt a nagy veszély az, hogy ebben a nagy uniós pályázati rendszerben sok bába közt elvész a gyerek. Természetesen azt gondolom, hogy minden jó, határon átnyúló és építő programot a kormány támogatni tud. Természetesen az ördög a részletekben van, tehát majd akkor kell leülnünk és a konkrétumokat megbeszélni. Nagyon jól mondta Hörcsik képviselőtársam, hogy valójában nekünk van egy fontos feladatunk most. A forrásoknak a biztosítása, illetve a forrásoknak a megteremtése. Tehát nincs mese, le kell ülni a kormány képviselőinek, a minisztériumok képviselőinek, hiszen azt is említette képviselőtársam, hogy ez több minisztériumon átnyúló feladatok sora. Le kell ülnünk az erre illetékesekkel, és meg kell határoznunk azt az utat, amit 2020-ig be kell járnunk. A dokumentum átadását követően az elmúlt évek megvalósított projektjeiről tájékozódtak a konferencia résztvevői. Ocskai Gyula, az Európai Területi Társulások főtitkára több tucat megvalósult fejlesztést mutatott be, majd a Fejlesztési Minisztérium miniszteri biztosa szólt a társulások kiemelt szerepéről a határon átnyúló kapcsolatok erősítésében. Ezek olyan határon átnyúló területi társulások, amik azt a hiányt pótolják egész Európában, nem csak Magyarországon, hogy vannak olyan nemzeti közösségek, vannak olyan természetes táji egységek, amiket a világháborúk után a határok átrajzoltak. Ez bennünket, magyarokat különösen érint más országokat is, lengyeleket is, ugyanúgy, mint cseheket, vagy francia, spanyol határon a katalánokat, tehát nagyon sok olyan nemzeti közösség van, akiknek a problémáira még az Európai Unió sem találta meg a megoldást. Ennek az egyik megoldásnak tűnt, és tűnik ma is az európai területi társulásoknak, az LGTC-knek a létrehozása. Ezt egy magyar képviselő, Páfi István, fideszes Európa Parlamenti képviselő, és Jan Olbricht, lengyel európai képviselő, uniós képviselő indította el, és járt sikerrel. Örömmel vettük, hogy Kisvárda megrendezhet ezt a konferenciát, megrendezi, annál is inkább, mert Kisvárda nagyon aktívan pályázik. De ugyanakkor Kisvárdán még nem jött létre egy ilyen társulás. Nagyon szeretnénk a következőkben, hogy Kárpátaljával, akivel nagyon jó kapcsolatunk van, létrejöjjön és közösen tudjunk pályázni. A fejlesztési tervek rövid ismertetésével és a stratégiai keretek kijelölésével zárult a kisvárdai rendezvény, erősítve az együttműködést a magyarországi társulások között. Ez volt tehát a kisvárdai anyag. Ugye az a dokumentum, amit a miniszter úrnak átadott, az fontos itt Zemplénnek, Abaújnak is? Igen, itt Zemplénben és Abaújban is több EGTC van, ezek Európai Gazdasági Térség, most ugyan már más neve van, ETT, mindegy, hogy hogy hívjuk. A lényeg az, hogy önkormányzatokat a határ több oldalán, tehát részben szlovák, magyar,
román-ukrán részről kapcsol össze, és ezek egyfajta gazdasági előnyt élveznek, hogyha az Európai Uniónál pályáznak, akkor bizonyos százalékokkal több pontot kapnak és több támogatást. Ez egy teljesen civil kezdeményezés, ami már Nyugat-Európában, például Luxemburg és környékén nagyon jól működik. Itt is van Újhelyben, illetve Abaújban és Bodrog közön is van egy-egy EGTC, és ezek összefogják például a szlovák-magyar önkormányzatokat. Ez azért lényeges, mert végre Sesták miniszter úr a hóna alá vette a mi ügyünket. Ezek kiegészítő támogatások, tehát nem a megyei forrásból, például a Borsod-Abaúj-Zemplén megye 93 milliárd forint támogatásra jogosult, nem ez elosztásában kopogtatnak ezek az önkormányzatok vagy gazdasági társaságok, hanem ettől különállóan a részben az uniótól direkte lehívható támogatásokra pályázhatnak. Szerintem minden egyes lehetőséget nekünk meg kell ragadnunk, ahol pénz, pályázati lehetőség van. Hát ez szolgálja is. Örülünk annak, hogy Sesták miniszter úr felkarolta ezt, és reméljük, hogy hamarosan bejelentések történnek majd ősszel. Még maradt egy témánk, és erre két perc. Én javaslom, hogy nézzük meg a Fűzéladványi Kastélyparkban megvalósult beruházást, és akkor ezzel zárjuk majd a mai parlamenti műsort. Több mint egy évtizedes álma valósult meg az Északerdő ZRT-nek a Fűzéladványi Károlyi Kastélyparkjának rekonstrukciójával. A helyreállításról már 2002-ben voltak elképzelések, a munkát azonban egy 2008 és 2009-ben benyújtott, kétforduló sikeres pályázatnak köszönhetően tudták elvégezni. Egy felelősen gondolkozó embernek nagyon fontos a múlt örökségeinek is a védelme. Ez nem csak az épületeket, műtárgyakat jelenti, hanem a parkokat is. És úgy gondoljuk, hogy Észak-Magyarországnak mindenképpen, de talán egész Magyarországnak egy nagyon fontos kultúrtörténeti emléke maga a Fűzéradványi Károlyi Kastély és az azt körülvevő park. A 10 hónapon át tartó munka eredményeként visszanyerte eredeti szépségét a történelmi kert, mely a betérőknek gyönyörű látványt, kellemes kikapcsolódást biztosít. Erdész ember számára ez egy gyönyörű dendrológiai gyűjtemény, és ha ide eljövünk, akkor én azt gondolom, hogy csak is ájtattal tudunk végigjárni. Több mint 150 féle fafaj, több mint 50 féle tűlevél, és olyan unikális fajegyedek is itt megtalálhatók, mint például a Rákóczi platán, ami az 1721-ben került elültetésre. Én azt gondolom, hogy ezt a parkot az erdészek mindenképpen meg szerették volna őrizni az utókornak, hiszen pontosan az Északerdő jelmondata is ez, az erdő unokáink öröksége. A térség országgyűlési képviselője szerint a kastélykert helyreállítása is jelentősen hozzájárul hegyközturizmusának fellendítéséhez. Ezáltal, hogy a közel 300 millió forintból megújult a kastélypark, kinyílt nem csak a park, hanem maga a kastély is a látogatók előtt. Most látjuk igazán, hogy itt nem csak egy csodálatos kastély van, hanem egy olyan kert, ami önmagában véve egy turisztikai látványosság. A Fűzéradványi Kastélypark rekonstrukcióján túl további 4 a Forster központ kezelésében álló kastélykertje újul meg hasonló programok keretében. Az elmúlt uniós tervezési szakaszban és a következőben is tervezünk parkfelújításokat, ahol lehet együtt a kastélyépítéssel, ahol pedig úgy van forrás vagy lehetőség, ott elkülönítve valósítjuk meg. A célunk az nem, hogy nem az, hogy külön valósuljanak meg, hanem szerves egységként, és azt gondoljuk, hogy ez az egész egyben fog tudni egy olyan értéket adni a társadalomnak, amit valóban használni fogunk. Tehát tulajdonképpen a módszertanunk az az, hogy azt a fajta életminőséget, azt a fajta élményt együtt adjuk vissza a közönségnek, ami egykor megvolt. Az Északerdő ZRT vezérigazgatója az elmúlt évben bejelentette, kezdeményezik, hogy az arborétumoknak is legyen egy ünnepnapja a naptárban. A Földművelés ügyi minisztérium, az Állami Erdészetek és a Magyar Arborétumok és Botanikus Kertek Szövetségének kezdeményezéséhez állt, így május 27-e, ezentúl az Arborétumok napja Magyarországon. Ezzel az új kezdeményezéssel a biológiai sokféleség megóvása jegyében azt a célt szeretnénk elérni, hogy ráirányuljon a figyelem az arborétumokra, a kastélyparkokra, a botanikus kertekre, Magyarország gazdag növény- és állatvilágára, természeti kincseire.
a Fűzéradványi kastélyi kertet a környezetvédelmi szempontok figyelembevételével újították fel. A park után 2018-ra a kastély helyreállítása is megtörténhet. Hát jelentősen megújult ez a kastélypark kormányzati pénzből, vagy Európai Uniós pénzből, és folytatódik majd a kastéllyal? Ez egy Európai Uniós pályázat, ami 270 millió forint, ha jól emlékszem. A kastélyparknak a rekonstrukciója. Kastély nincs park nélkül, park nincs kastély nélkül. Ez volt az első fontos csapásirány az egész kastély fejlesztésében, és ennek lesz majd folytatása. Itt már én bejelentettem, hogy mint korábban is hallottuk a hírt, hogy részben hazai forrásban mintegy 1,5 milliárd forint, és részben Európai Uniós forrásban megint 1,5 milliárd, tehát 3 milliárd forintból tovább folytatódik a kastélynak a teljes rekonstrukciója. Végre itt is egy régi álmunk valósul meg, hogy teljesen felújul, megújul a Fűzéradványi Károlyi kastély, és nem csak, hogy megújul, hanem a turisztikai attrakcióját tekintve a térség minőségben fog emelkedni, vagyis az egyik motorja lesz az ide érkező turistáknak, a vonzerőnek, és ebben köszönettel Lázár miniszter úrnak, aki ezt a szívén viseli a magyarországi kastélyprogramot. Tehát ez nem urizálás, hölgyeim és uraim. Ez megint csak egy olyan idegenforgalmi attrakció növelés, amire ha már egyszer ad az Unió, akkor ne hagyjuk ott Brüsszelben a pénzt, hanem próbáljuk meg lehívni, próbáljuk meg értelmesen felhasználni, hogy elmondtam itt is, munkahelyteremtést és a turisztika attrakció növelése. Hát gyakorlatilag ennyi volt a műsoridőnk. A következő témák, amiket ugye most itt nem tudtunk napirendre venni, ugye itt foglalkoznak majd a polgármesterek fizetésével, a pályázatok, ugye arra is térjünk majd ki, kiírták a gazdasági társaságoknak, vállalkozásoknak a pályázatokat, ez majd a következő. Hadd mondjam el, hogy itt az egyik előterjesztője voltam a polgármesteri fizetések kiegészítésének, az 1500 fő alatti olyan polgármestereknek a fizetés kiegészítéséről van szó, akik szociális közmunkaprogramot vezetnek. Most szeretnénk ezt 3000 főre, és egy-egy munkahely, tehát beállítás 5000 per 5000 forint per fő emelni, kiegészíteni a fizetést. Ennek a vitája a jövő héten lesz, hétfőn, kedden. Remélhetőleg hamarosan be tudunk erről akár egy kis filmmel is számolni, hiszen itt nagyon-nagyon sok 1500, illetve 3000 fő alatti kis településem van, vagy településünk van Abaújba, Zemplénbe. Nekik szeretnénk, az itt lévő polgármestereknek segíteni. Hát már csak azért is, ugye, mert az ő fizetésük jelentősen csökkent a így van, mint a képviselőké, tehát mindenkinek csökkent, de hál' Istennek már egy lépéssel közelebb vagyunk. Remélhetőleg az ellenzék meg fogja szavazni a törvénynek az úgynevezett összeférhetetlenségi részét, mert ez kétharmados, lássuk a medvét. Köszönöm szépen, képviselő úr, legközelebb egy hónap múlva önöknek a figyelmet, köszönöm, további jó tévénézést, viszontlátásra. Viszontlátásra.